Sziasztok gyerekek! Ebben a videóban a fociról fogunk beszélni, hogy kezdtük el. Ricsi, kezd! Hát, én nem voltam olyan jó, de meg voltam elégedve, de nagyon rosszul játszottam még az elején. Én is, de hát nem tudunk mit csinálni. Először még jó, hogy rosszak vagyunk, mindenki először rossz volt. De... És hát... én azt tudom mondani még, hogy a kedvenc focistánk. Neked, Szabi, ki a kedvenc focistánk? Messi, Neymar, Suarez. Meg Ronaldo. Messi, Neymar, Suarez, meg Ronaldo. Hát nekem Messi, a kedvenc kapusom pedig Buffon. Jó, kedvenc kapusom Neuer. Aha. Bravo, Kedvenc szar. csapatom pedig- Nekem a kedvenc csapatom a Barca meg a Juventus. Nekem a kedvenc csapatom a Barca meg a Real Madrid, azért mert mind a ketten első helyzeten vannak. A Real Madrid is, meg a Barca is. És erről annyit tudom mondani, hogy mondjuk mindenki rosszul kezdi a focit az elején. Még Messi is rosszul kezdte, gyerekek. A hibánkból tanulni kell, ez a lényeg. De hát nekünk jó edzőnk van, tehát jól megtanít minket focizni. Igen. Igaz, hogy nem láttok minket ebben a videóban, de hát mi csak mondjuk. Igaz, hogy nem egymás mellett vagyunk az unokatestvéremmel, de hát ennyi. Nagy a távolság. Igen. Viszont, azt tudom mondani, Mivel ők makon vannak, mi meg Vitynéden. és erről el tudom mondani, hogyha a Nagy Kristóf, Fülöp Bulcsú, Dobó Dániel, sorolhatom még mondjuk, Bányi Miki, Soroljuk fel a magyarokat. hogy értve? Hát, hogy felsoroljuk a magyar focistákat. Zsuzsák. Zsuzsák Balázs. Ádám, Szalai Ádám. Mi? Szalai Ádám eddig 3, mert Zsuzsák Balázs, te megmond... Zsuzsák Balázs első. Nagy Ádám. Milyen Nagy Ádám? Nagy Ádám. Jó, Nagy Ádám, Szalai Ádám. Király Gábor. Király Gábor. Fú, várjál. Hú, annyira azért nem ismerem a magyarokat. Gera Zoltán. Tényleg Gera, Böde. Juhász Roland. Juhász Roland. Kádár Tamás. Kádár Tamás. Még vannak azért. Mi? Jóla Attila. Hajnal Tamás. Hát gyerekek, nem tudom, hogy még Ulácsi Péter. Ulácsi Péter például többet azért most már nem sorolunk fel, jó Ricsi? Én felsorolok 11 játékost, aki Spanyolországból felsorolok egy pár focistát. Hát azért most nem kellene, mert hát csak 15 perces lehet a videó.
Nem mondd el, nem mondd el, nem mondd el, nem mondd el, nem mondd el. Hát akkor legyen. Itt a videó, vége. Hát azért, Ricsi, azért megint ne túlozd el, mert hát 5 perc, 20 másodperces. Elég jó, elég, kész. Még talán az lesz, hogy hát ennyi lett volna ez a videó, hát sziasztok!